Sziasztok! Brekler Ottó vagyok, 29 éves, Székesfehérváron lakom, és itt is születtem. 2013-ban ALS-t diagnosztizáltak nálam, ami sajnos egy olyan betegség, amit a jelen orvostudomány nem tud gyógyítani. Gyakorlatilag a betegségben a mozgató idegsejtek öregednek és halnak el idő előtt, ami teljes bénuláshoz vezet. Ez mindenféle téren nagyon megterhel engem is és az édesanyámat is, aki gyakorlatilag mindennapjaimban segít nekem, fürdésbe, étkezésbe, közlekedésbe, hát gyakorlatilag szó szerint mindenbe. Mivel tavaly áprilisban tolószékbe kerültem, ez gyakorlatilag teljesen kiszolgáltatottá tett engem, se autót vezetni nem tudok már, amit nagyon szerettem, illetve önállóan se kimozdulni, se étkezni, se tisztálkodni, se ágyba feküdni, gyakorlatilag semmit nem tudok önállóan megcsinálni, minden segítségére szorulok. Mielőtt ez az állapotom kialakult, én villanyszerelőként dolgoztam itthon és külföldön, nagyon szerettem a munkámat, igazából próbáltam mindig a maximumot kihozni magamból. Hát az életem gyakorlatilag azóta teljes mértékben megváltozott. Gyakorlatilag minden, ami fontos volt számomra az életben, hogy családom legyen, hogy lakásom legyen, saját életem legyen, az gyakorlatilag ezzel így sajnos meghiúsult, hogy ilyen állapotba kerültem. Tervem igazából az, hogy ebből a tolószékből megmutassam azt az ország és a világ számára, hogy van lehetőség ebből a betegségből felállni, még hogyha az orvosok azt is mondják, hogy ez lehetetlen. Úgy gondolom, hogy kaptam az élettől már olyan pofonokat, amit nem volt egyszerű kibírni, és ez is csak egy feladat, amit meg kell oldanom, és meg fogom oldani. Nézz rá és fuss, hogy léphessen, fuss, vigyen a szél. Menj, indulj, hogy végre mehessen, sok dolga van még. Ez a futóverseny számomra azért fontos, mert lehetőség nyílik arra, hogy az otthonomban kialakítsunk egy torna, úgymond rehabilitációs szobát, hogy minél többet tudjak mozogni, minél szabadabb legyek, és ugye a mozgással szinten tartsam az állapotomat, a megfelelő segédeszközökkel gyakorlatilag napi szinten, akár többször is lehetőségem nyílik tornázni, ami ugye nagyon fontos az én állapotom szempontjából, hiszen ha egy adott mozgást hosszabb ideig, 1-2 hétig nem csinálok aktívan, akkor gyakorlatilag utána már elég nehézkes annak a kivitelezése. Az édesanyámat se kell megterhelnem avval, hogy engem szállítson mondjuk tornáztatni, vagy bárhova máshova, hanem gyakorlatilag itt ebbe a tornaszobába tényleg az ő minimális segítségével napi szinten tényleg maximálisan tudok tornázni annyit, amennyit szeretnék. Ide ebbe a tornaszobába főképp egy olyan speciális eszközt szeretnék, amit jelenleg is használok, csak sajnos heti 2 alkalomnál többször nem tudom. Ez az úgynevezett függesztőrács, amivel gyakorlatilag úgy tudok tornázni, hogy teljes mértékben felfüggesztenek, úgymond a gravitációt kikapcsoljuk, így tudom mozgatni még azokat a végtagjaimat is, lábamat, illetve kezemet olyan formába, amit gyakorlatilag gravitációval szemben nem. Ez a függesztőrácshoz tartozik rengeteg segédeszköz, gumikötelek, fix kötelek, hevederek, illetve tartozik hozzá egy automata motoros magasságállítós kezelőágy. Teljes mértékben megkönnyíti a helyzetet, hogyha felfüggesztenek, akkor gyakorlatilag semmit nem kell emelni, minimális erővel ki tudom vitelezni ezt az egész tornát. Hogyha sikerül, remélem sikerül, akkor még valószínűleg ebben a parapódium készülékkel is tudnék jobban járni, mint most a jelenlegi helyzetben. Ez rengeteg időt ugye, és energiát igényel, de én úgy gondolom, hogy kitartó vagyok és küzdök, hiszen 29 éves vagyok, tehát előttem az élet. Hét a góhát pattanj fel, iszhat is elmúlt már. Itt ugornék, hát engedjek, kérlek most nézz rá. 2012. szeptemberre óta gyakorlatilag nagyon sok mindenem mentem keresztül,
az állapotomnak köszönhetően, és nagyon sok dolgot megtapasztaltam, nagyon sok helyen jártam, és céljaim között szerepel az is, hogy szeretnék segíteni hasonló helyzetbe került embereknek, ha nem is mással, csak információval, de úgy gondolom, hogy ez nagyon sokat jelent azok számára, akik most indulnak el a legelején ennek az egész helyzetnek. Nyilván, hogyha nekem is lett volna annó ilyen segítségem, egy ember, aki elmondta volna, hogy mit és hogyan és merre tegyek, és kaptam volna több tanácsot, akkor elképzelhető, hogy nekem se tartana itt az állapotom, hogy most kerekesszékbe ülök, hanem lehetséges, hogy akkor még mankóval vagy bottal tudnék, ha nem is gyorsan, de lassan járni. Hétköznapjaim általában úgy telnek, hogy vagy tornázom egy adott napon, vagy úszok egy adott napon. Azon kívül az édesanyám szokott masszírozni, van egy nagyon aranyos kiskutyám, Kókusz, akit mindennél jobban imádok, tényleg ő a mindenem, és őt szoktuk napi szinten ugye sétáltatni. Igazából ez a legeslegnagyobb élmény számomra az, hogy neki is jót tettek ebben, hogy ki tudok vele együtt mozdulni. Ő kimozdít engem, én kimozdítom őt, és együtt tudunk sétálni. Nézz rá és fuss, hogy léphessen, fuss, vigyen a szél. Menj, indulj, hogy végre mehessen, sok dolga van még. Bizonyára hallottatok arról az adományozásról, gyűjtésről, ami tavaly augusztusban gyakorlatilag az egész világot megmozgatta, ez az úgynevezett Ice Bucket Challenge. Pont ezekért az ALS-es betegekért indult ez az adományozás. Egy jeges-vizes vödörrel nyakon burították magukat, és ezt felvették videóra és fel kellett rakni az internetre. Szeretném megkérni azokat, akik viszont részt vettek ebbe az egész Ice Bucket Challenge dologba, hogy most akkor ne a jeges víztől legyenek csuranvizesek, hanem attól, hogy eljönnek erre a futóversenyre, támogatnak engem, illetve az ALS-es betegeket is majd, és attól lesznek vizesek, hogy gyakorlatilag kiizzadnak a futásban. Nézz rá és fuss, hogy léphessen,